Sok szeretettel köszöntöm a Pax TV nézőit. Izsák Norbert vagyok, a PTF Coaching tanszékének a vezetője. Tudatmódosító sorozatunkban 5-6 percben valamilyen lélektani jelenséget, menedzsment, eszközt, coaching technikát szoktunk megvizsgálni. És így lesz ez a mai adásunkban is, aminek egy kicsit provokatív címet adtam. Mellesleg, sőt nem is mellesleg, megjegyzem, hogy ebben az adásban és a következő néhány adásban kivételesen nem felesége Izsák Hajnalka, hanem Ambrus Kiri Noémi készítette el a feliratokat és a képeket, mindez az ő tehetségét és munkáját dicséri. Szóval egy provokatív címről van szó, mit fogsz bánni az életed végén, és hát nem profétai szerepben vagyok itt, és nem fogom megmondani neked személyesen, hogy te mit fogsz bánni, de szeretnék egy ausztráliai kutatást idézni. Egy Brandy Ware nevezetű ápolónő, aki az életének a jó részét azzal töltötte, hogy az utolsó stádiumokban, az életük utolsó 6 hetében levő betegekkel, haldoklókkal beszélgetett, és őket gondozta. És írt is erről egy könyvet néhány évvel ezelőtt, amiben összefoglalja azokat az általános megfigyeléseket, amiket a beszélgetésekből le tudott szűrni, és következtetéseket. És a legfontosabb, ami mindenkinek a listáján elő volt, amikor megkérdezték, hogy mit bán az életében, érdekes módon nem olyanok voltak, hogy bárcsak több pénzem lett volna, bárcsak finomabb ételeket ettem volna, bárcsak több szex lett volna az életemben, hanem a legfontosabb dolog, amit megjelöltek, az az volt, hogy bárcsak több bátorságom lett volna én azonos életet élni, és nem mások elvárása szerint élni az életemet. És ez egy ilyen bátorság dolog, azt hiszem, és van egy olyan sejtésem, hogy ez még elő fog bukkanni a következő dolgok között is, hogy volt-e bátorságom azt megélni, aki én vagyok? És volt-e bátorságom azokat tenni, amiket én szerettem volna tenni, vagy pedig féltem másoknak az ítélkezésétől, féltem attól, hogy mit gondolnak, mit mondanak, és így tovább. A második pont az az volt, és ez a férfiak 100%-ánál előjött, hogy bárcsak kevesebbet dolgoztam volna. A nőknél, akikre talán még mindig a nyugati kultúrában nem nehezedik akkora elvárás, hogy családfenntartók legyenek, ez kevesebbszer megjelent, de ez is, tehát náluk is megjelent ez. És olyanokat mondtak a férfiak elsősorban, hogy lemaradtam a gyerekeimnek a gyerekkoráról. Nem töltöttem elég időt a partneremmel, a társammal, és ezt nagyon bánom. És azt hiszem, hogy ennek is köze van a bátorsághoz, hiszen ki határozza meg azt, hogy mennyi az elég? Nyilván én határozom meg, van ebben is társadalmi elvárás, de van-e bátorságom meghatározni azt, hogy ennyi elég, és mivel töltöm az én időmet? A harmadik a listán, amit leginkább bánnak a haláluk előtt az emberek, az az, hogy bárcsak lett volna bátorságom kifejezni az érzéseimet. Férfiak és nők egyaránt. És azt hiszem, hogy ez is nagyban szól arról, hogy mennyire vagyunk bátrak, és nagyban szól arról, hogy mennyire élünk én azonos életet. Félünk-e a konfrontációtól? Vagy megelégszünk egyfajta középszerűséggel? Hogy hát ne kavarjak én sok vizet, inkább nem mondom el a véleményemet, és lehet, hogy itt most pontatlanul fogalmaztam, nem is feltétlenül a véleményről van szó, hanem az érzéseimről. Milyen érzéseim vannak másokkal, helyzetekkel kapcsolatban. És gyakran elnyomjuk ezeket a békesség kedvéért. Holott mondhatnánk azt, hogy engem bánt az, ahogyan viselkedsz velem. Vagy engem bánt az, ahogyan itt ezen a meetingen mondjuk lesöprik az embereknek a véleményét. Vagy én nagyon örülök annak, hogy most megajándékoztál a figyelmeddel. És tulajdonképpen én nagyon szeretlek téged, én nagyon tisztellek téged. És hát az is előjött, így a haldoklókkal beszélgetve, hogy sokan, amiért elnyomják az érzéseiket, érzelmeiket, ebből pszichoszomatikus betegségeik is lettek. Emlékszem arra, hogy volt egy könyvünk, amit Németh Dávid pasztorálpszichológia professzorral együtt jegyeztünk, és nagyon megdöbbentő volt nekem, mikor először mondta azt, hogy hát az érzéseket, azokat nem szabad elfolytani, és ez
Gondolkodtam azon, hogy ilyen keresztény közegben szocializálódva sokan azt mondják, hogy hát a bűnös érzéseket hát nem szabad megélni, nem szabad kiélni. És azt mondja, hogy hát ebbe is van valami, de hát akkor mi a megoldás? Ha nem elfojtani, nem kiélni, akkor mi a menekülésnek az útja? És erre azt mondta, hogy feldolgozni ezeket. Tehát ha én dühös vagyok, ne elfojtsam a dühöt, ne is vágjam ki a televíziót az erkélyen, természetesen, hanem valamilyen módon éljem meg a dühömet, érezzem át, és azt megfelelő módon csatornázva tudjam feldolgozni. A negyedik dolog, amit bánnak még a haldoklók, bárcsak kapcsolatban maradtam volna a barátaimmal. Ez azt is jelenti, hogy sokan a gyerekkori, fiatalkori, felnőttkori barátaiktól elsodródnak, és időskorban nehéz már újra megtalálni a kapcsolatot és felvenni a kapcsolatot. Pedig szükséges az érzelmi stabilitáshoz ez is, hogy teljes életet élhessünk. És én nagyon szerencsésnek tartom magam, mert egy 27 éve nem látott, nem hallott barátom, aki elveszett, de most íme megtaláltatott, és újra felvettük egy-két hónapja a kapcsolatot, és nagyon jókat beszélgetünk. Az ötödik dolog pedig, ez az utolsó, bárcsak megengedtem volna magamnak, hogy boldogabb legyek. Ízlelgessük egy kicsit, bárcsak megengedtem volna magamnak, hogy boldogabb legyek. Ez is bátorságról szól, és ez is arról szól, hogy mit engedek meg magamnak, kinek az elvárásai szerint élek. Megengedem-e magamnak, hogy egy kicsit lazítsak, és olyasmit csináljak, amit én szeretnék csinálni időnként. És hát a Biblia és beszél arról, hogy a szüleinktől, atyáinktól örökölt hiába valóságokból érdemes kilépni, azokból felnőni. Vajon milyen boldogság mintázatok vannak a családunkban? Én azt kívánom nektek a következő hétre, hogy legyetek bátrak, és csináljatok nagyon-nagyon sok olyan dolgot, amivel kapcsolatban, hogyha 10-20-30-40 év múlva visszatekintetek, azt fogjátok mondani, hogy igen, megérte élni ezt az életet.